Ami puskásnál volt? Puskás szabadságon van? Azért mondom. Egy hétig. Azt még meg kell struktúrálni a felületet. A csészéket nem mindöket úgy össze van barna, vagy ennyire. Úgyis általában az ujjakat csinálnak, burkálja az ujjat. Így. Vasadét. Az egyik megvan, kérdik meg. Baba. Az megvan, mert az még nem tudom, hogy mi van a gépeken. Még holnap induláson tudod, mi lesz. Majd elintézzük. De melyik 250-es nem megy onnan igen. Akkor az 1000-es ment, nem? Még az 1000-es is ment. Lehet hallja a zenét. Akkor a szikra még nem ment, akkor a nagy. Mondjad ki. Ki. Csak tudja, Pista bácsi, hogy azt kell jönni. Régen megtévették a panelt. Jó, szólok én Pista. Hát úgy hiszem elmentek strandolni valóban, mondta, hogy mennek strandolni valóban. Máskor meg a múltkor, amikor Nagyon élvezi. Akkor itt volt Laja, itt volt pedig csak a raktárokban nem tudtam bemenni. Már úgy intézkedett Lajos is. Meg a képekért nem intézkedtek, hogy ott áll a drága képek. Csendesebben, mert hallatszik a videó. Most azért nagyon már nem mennek a többi gépek sem, és annyira ügyesedik a rendszer. Nem ez az üzenek. Hol a Maci? Ha megint kiveszünk az egészet.